こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。Searching for the answers in the sky. I guess you're not good at it. I guess you're just proving it. I guess only talking. Running down the street, got a heart full of blood, pumping in my veins. We take over the city, we take over the PA. Muddy GDMs, we take hot spot. Azt hittem, hogy nincs nálam hiúbb férfi, de van! Dehogy nem. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit megint Japánból, innen a Nissan központjából, Somával. Kelykárokat fogunk forgatni, méghozzá nem is egyet, hiszen a Nissan jóvoltából több verziót is meg tudunk nektek mutatni, de először halljuk alapvetően azt Somától, hogy mit kell tudni a kelykáról, mi ez a kategória? Hát a kelykár az igazából konkrétan azt jelenti, hogy könnyű gépjármű, és ez 1949-ben indult el, és bontotta ki szárnyait ez a jármű kategória, hogy a háború után azoknak az embereknek, akik kicsit lecsúrósodtak, meg anyagi problémáik voltak, vagy vállalkozást próbáltak ugye összehozni, itt majd ugye képbe jön a K-Truck, mert hogy nem csak ilyen kis cuki kis autók vannak, hanem vannak kis cuki teherautók is, meg kis cuki kabriók, de hogy alapvetően az volt a cél, hogy mindenki tudjon autóhoz jutni, mindenkinek legyen valami a kis feneke alatt, viszont azért elég erősen lelimitálták, ugyanis ez 1949 és 1955 között, ugye a Kelykárnak a kibontakozási időszakának nevezik, itt 150 köbcenti benzinmotor volt a maximum, és 300 köbcentis dízelmotor, vagy 150-es benzinnel, vagy 300-as dízellel szerelték ezeket az autókat. Hát most azt képzelhetjük, hogy ez mekkorát ment, semmekkorát, tehát így 3,5 hónap volt a 0-100. Ez nem tartott sokáig, ugye 55-ben ezt átgondolták ezt a szabályozást, hogy ez nem biztos, hogy elég ez a 150 köbcenti, és ott kedves gesztussal azt mondták, hogy akkor legyen 360 köbcenti, ott megduplázták az autóknak a teljesítményét. A következő éra, az ugye 55-től egészen 70-es évekig tartott. Ez a kelykároknak így az aranykor megelőző kornak nevezik. Itt már limitálták egyébként 64 lóerőre a maximális teljesítményt, bár nem tudom megképzelni, hogy miért. Tehát, hogy 360 köbcentiből lehet úgy voltak vele, hogy nehogy Hayabusa motort rakjanak bele. És itt már megjelentek kicsit izgalmasabb modellek is, amik már nem feltétlen csak a takarékosságra és a kis könnyű autókra mentek rá, hanem itt most már voltak ilyen kis extrák. Ugye az első időkben nagyjából ezek a háromkerekű kis autók voltak, már ilyen tuk-tuk jellegű gépjárművek. Itt azért már rendes autóformájú kocsik megjelentek, és akkor ugye az aranykor, ahol már megemelték 550 köbcentire a teljesítményt, az ugye a 70-es évektől egészen a 90-es évekig volt. Ott már azért rendesen megjelentek a komolyabb luxus, ha nevezhetjük így, luxus kelykárok, és a mai sztenderdeknek megfelelően az ugye a 90-es évektől van, tehát 90-től már ez a 660 köbcentis és 64 lóerős szabvány van jelen, és hát itt már látni fogjátok, hogy itt már van minden. Extrázottság, meg beltér, meg anyaghasználat, meg mindenféle, úgyhogy itt már fullos luxi a dolog, és 2008-tól meg már kifejezetten arra mentek rá, hogy biztonságos legyen, luxi legyen, és relatív olcsó legyen, fenntartható. El is kezdjük bemutatni mindhármat, de azért azt, hogy mennyire fontos ez itt Japánban, azt jó pár szám is mutatja. Például az, hogy 2023-ban a piac 40%-a volt kelykár, tehát az új eladott autók 40%-a ez a méret, ami egyébként még nem hangzott el, és nagyon fontos, az pedig igen, a magassága, a maximum magassága a kocsinak, ami ez az 1,7 méter, az 1,4 szélesség és a 3,4 hosszúság. Tehát egy ilyen kockába kell beleférni, kedves partnerem nagyon jól tudja megmutatni. Tehát ebbe kell beleférni, és akkor ezen belül, ahogy Soma mondta már korábban is, mindenféle formát ki lehet alakítani, hát elképesztő a mérete is, így igen. Tehát a térde még ér a kereken. Igen, óriási. Viszont, ha beleülsz és belenéztek, akkor pedig azt lehet látni, hogy egy nagyon modern belső, ráadásul ez a modern belső, ez szinte megfelel a teljesen aktuális igen. Nissan belsőknek. Tehát például ez a kijelző. A kijelző az teljesen Nissan, és a felbontása is jó. Itt még ugye analóg műszereket kapunk, középen van egy ilyen kis digitális infotainment. És ami egyébként a Skyline Nismonkban pont ugyanígy néz ki. Igen. És azért azt hozzátenném, hogy ez az alacsonyabb kivitel, tehát ez nem a kimaxolt magasságú kelykár,
és hát szerintem legalább 10-15 centis hely van a fejem fölött, pedig azért én nem vagyok egy olyan alacsony úriember. Milyen a kényelem egyébként beülve? Mert nyilván egy kisméretű autónál az lenne, hogy nem fér el a vállam, rövid az ülőlap, szar az egész. Minden mese. Tehát mondjuk, ha az ajtót kicsit erőteljesebben becsukom, akkor biztos, hogy eltöröm a kulcscsontomat, de hogyha ezen túl vagyok, akkor amúgy egy teljesen jó méretű sofőr rész van itt, kényelmesek a kezelőgombok, tehát nem az van, hogy így a hajlatom alá kell nyúlni az ablakemelőig, tök kényelmes minden, könyöklő is jó helyen van, az ülés az amúgy extra puha, tehát hogy nagyon kényelmes ülni, meg az egész futóműve is amúgy ilyen tök jó kis ruganyos, meg puha az egész autónak. A kormány az rendes méretű, hála az Istennek, tehát ez nem ilyen kicsi. Van egy start-stop gombunk. Röffens be is mutasd Be meg, is röffentem. hogy Mindjárt megszólal a 660 köbcenti szívó benzin. Turbo. Turbo, bocsánat. Hibriddel párosítva. Van egy középső infotainment rendszerünk. Ennek azért bele lehet kötni a felbontásába, de nem kellemetlen a szemnek. Amitől személy szerint rosszul vagyok, az a zongoralak. Tehát körülbelül 3 helyre nyúltam hozzá a kocsinál, és 25 helyen van új lenyomat, de ettől eltekintünk. Van egy ilyen kis gombos automataváltó, amit olyan hosszú úton jár, hogy kicsit indokolatlan, de amúgy teljesen jó a váltásérzet is, ha lehet ilyet mondani. Itt standard kezelőgombokat kapunk, van menüülés, fűtés, automata klíma, igaz, hogy egy zónás, de azért automata, tehát azért tudjuk. Start-stop rendszer, elektromos kézifék. Itt a jobban extrázott modellekben egyébként itt van egy vezeték nélküli töltő ezen a spoton, itt csak egy gyors töltőt kapunk. Multikormány, tehát az Atya úristent is lehet róla állítani, távolságtartó, tempomat, mindenféle, nyilván fényszóró kapcsoló, az mindenhova kell, mini ködlámpa, majd ezt mutassuk meg, mert nagyon-nagyon aranyos, és minden olyan cuki. Tehát olyan, mintha egy ilyen kis autóval beleraktak volna egy rendes nagy műszerfalat, meg kormánykereket. Nagyon fancy egyébként, tehát hogy így az utastér érzet, az halál kellemes ebbe az autóba. Nyiss egy motorteret. Ja, és hozzáteszem, hogy még kormányfűtés is van benne, ez nem szúrta ki eddig a szememet, de beszarok. Olyan fullos a felszereltség, hogy magától tud parkolni. Nagyon durva. Igen. Nagyon durva. Nyiss egy motorteret, nevessünk egyet abba, pattintsam föl. Igen, pattints föl, gyere ki. Pattintsam föl. Leállítom ezt a bestiát, hogy ne nyomja el a beszédünket. Az, hogy előről egyébként mennyire modern a formavilág, tehát próbálja a jelenlegi Nissan stílust hozni, és egyébként különbözik a lámpájuk, tehát tök sok felszereltség van, és ezáltal tök sok formavilág. De ciki. Az a méretű ködlámpa. Egyébként itt az országban lehet használni a ködlámpát, tehát itt nem zavarja őket. Tudod, nappal is fel lehet kapni. Nem húztad meg kétszer? Nem. Hát a tankajtót nyitogattam. Ja, az jó. Na hát és itt a csoda. Itt a 64 lóerő. Ahogy egyébként Csoma már említette, mild hibrid rendszerrel van kombinálva, ez a nagy újdonság, ami gyakorlatilag arra szolgál maximum, hogy lassításnál, meg fékezésnél termel vissza annyi energiát, hogy bizonyos felhasználási dolgokat bent tud működtetni belőle, klímát, stb. Itt szívja a levegőt a motor. Tehát épp hogy befér 2 ujjam. Nagyon cuki. Nagyon cuki. Imádom. Nagyon vicces. Zseniális. Gyere, üljél be, halálaranyos. Gyere, üljél be magad mögé. Hát ekkora hűtője van. Egy 15x15-ös vízhűtő. Vagy vízhűtő, fűtőradiátor, bocsánat. Bár mondjuk a vízhűtő se sokkal nagyobb. Megzabálom. Akkora akkumulátor van benne, mint egy motorkerékpárban. Na gyertek, helykínálat. Soma saját maga mögé becsütsen. Jaj. Hát ez halál. És figyelj, nagyon sok normál autóban nincs ekkora hely. Se lábtér, se fejtér, mint az itt. IS-ben sincs ekkora hely hátul. Az, hogy az ajtón pohártartó a hátsó ülőnek mindkét oldalon. Igen, hát ez azért luxi, ezt valljuk be. Ja, és elektromos ablak, 4 darab elektromos ablak, utcára néző ablakok, tehát fontos extra. Kifele nyíló ajtó. Kifele nyíló ajtó. ajtó. Fontos lesz, mert lesz olyan verzió, ahol csúsztatós, úgyhogy a kifele nyíló ajtó az tényleg fontos. Igen. De nagyon-nagyon kényelmes. Itt egy kicsit hátul keményebb amúgy az ülés. Meg az nem tudom mennyire lehet kényelmes, hogy itt rajta ülök a hátsó keréken, elől azért jóval puhább volt a futómű. Hát itt azért érzem, hogy olyan kicsit keményecske. A Highway Star maga, az egy felszereltségi szint, az a fullos,
és akkor Somi kinyitja, és akkor megmutatjuk, hogy az, ami nyilván nem nagyon marad, az csomagtér. Bár, ha végig gondolod egyébként, hogy a változtatható, nézd meg, azért csak befér. Na, tehát, hogy De ne csukjátok be. egy csomag, vagy egy ilyen soma. Akkor így fogalmazhatnék, hogy ez a csomag. Jó, de kínos vagyok ma Igen, is. ez a somagtartó. Ez a csomagtartó. Szóval, hogy Innentől ez gyerekek, lesz a mérő. ez egy rohadt jó kis opció, de lépjünk tovább egy olyan változatra, ami... Mert hogy várjatok, mondjuk el azt, hogy ez a forma kifele nyíló ajtóval, ez körülbelül a belépő modell, 1,2 millió jentől mondjuk 1,6 millió jenig tart az árlista függően attól, hogy milyen felszereltség van. Tehát nem ilyen Highway Starban, hanem egy alapverzióban azért ezt megkapjuk 3 millió alatt, jócskán. Igen. Forint. És egy új autót kapunk. Igen, a legdrágább ez meg mondjuk 4. Igen. A nagyon fullos, nagyon luxi. Igen. Nézzünk át a másik fehérhez, ami ugyanez gyakorlatilag, Days, ugyanúgy, Nissan Days a neve, csak ez a Rux változat, ami konkrétan egy másik autó. Mert hogy ez... Zongoralak itt is van. De ez egy két oldalt elcsúsztatható ajtóval rendelkező, hátul bolero táncolásra alkalmas utazási komfortot, és figyelj, luxi-muxi, tehát üljél be haver, tehát hogy laptopozni lehet, meg minden, érted? Hát És az végre megfelelő mennyiségű pohártartó van egy gépjárműbe. Tehát bár nem tudom, hogy mire számoltak, hogy itt majd hátul mindenki 2 innevalót fogyaszt. Sőt, még itt oldalt is van pohártartó. Tehát És húzd meg azt a kart az első ülésnek az oldalán? ezt? Aha. Azt a mindenit? Ugye, ugye? Ugye, hogy miről van szó? Várj, itt van. Kényelem és reszketés Las Vegasban? Van valami sztori. Szedd szét a kocsit, Somi, szedd szét! Nem merem kitépni, szerintem ez előrefele jön ki. Mindegy, ezt nem erőltetem, de óriási a lábtér. Tehát mindenkinek a fantáziájára bízom, hogy itt miket lehet csinálni. Azt is képzeljétek el, köszönjük, ez egy másik műsor, azt is képzeljétek el, hogy ez a kocsi 15 cm-rel magasabb, mint az alapváltozata, tehát, hogy itt azért a 185 centi vagyok, csak szólok. Igen. Nagyon durva. Nagyon, nagyon. És Nagyon. itt is hátul rendesen itt van a kis klíma, tehát egy Mercedes V-osztályban nincsenek ekkora levegő kiáramló csatornák. Még a fokozata is állítható. Befosok konkrétan. Nagyon kis aranyos. Az összes ablak fűthető. Nehogy bepárásodj. Semmi Nyilván a formavilág ugye sokkal kockább, mert a maximális méreteket, amiket az állam meg a Gentleman Agreement meghatároz, azt ebben a verzióban teljesen kihasználják, és így a nagyon hatalmas méretű luxus hátsó tér mögött csomagtartóból még kevesebb maradt, tehát ez már csak fél csomagtartó, igen. Így már azért nyilván nem, de ha előrébb vinnénk vagy ledöntenénk az üléseket, akkor nagyon komoly szállításra is alkalmas a kocsi, és egyébként nagyon sokan szállítanak is vele. Somi mikor meglátta, akkor először azt mondta, hogy ez egy motort lekötve simán elhoz vele bármikor gond nélkül. Úgyhogy ez technikailag nem különbözik a másik Days-től, csak ahogy látjátok, kialakításilag különbözik. Itt az árak úgy indulnak, hogy 1,5 millió jentől 1,9 millió jenig, tehát itt az, amit most láttok, ez a verzió. Azt a minden, itt van benne kompresszor. Bocsánat, hogy félbeszakítottalak. Igen. Hát? Rendes, No, komoly, nagy autós szerszámkészlet. Igen, Hát igen. ez egy komoly autó. Igen. A legdrágább ez, amit látunk, ez 1,9 millió jen, tehát akkor akár onnan nézzük, az 4,3 millió, 4,4 millió forint környékén van. És azért tegyük hozzá, hogy ezért az összegért olyan mennyiségű extrát kapsz, de olyan mennyiségű, Tehát ebbe full. hogy ez fullos. Benne van a teljes Nissan e-pedál, az autopilot, a magától parkolás, a nagyobb kijelző, a bőrbelső, Itt minden. a vezeték nélküli töltő is. És ugye ebben hátul is van egyébként töltő. Ülésfűtés, kormányfűtés, minden. Nagyon durva. Meg hát 360 fokos kamera. Természetesen. Nagyon kis komoly. Ja, és a tarkóhűtés is van benne, ezt most tűnt föl. Tarkóütés. Igen. Jól meg tud fázni a fejed, hogyha beülsz vizesen. És csak, hogy éjjel is jól lásson a japán vásárló, természetesen LED lámpái vannak. Mini LED. Mini LED, nézzétek meg milyen picike. Mini ködlámpával. Mini ködlámpával, óriási, imádom. De amúgy a Nissan logó az rendes méretű. Persze, persze. Az nem kicsinyítették le, nem engedte a brandbook. Mini LED, és várjál, mini menetfény, érted? Hogy
Az a kis csík a menetfény. Igen, ezt meg is mutatom. Kapcsolt föl, óriási. Beröffentem itt is a 660 köbcentis vadállatot. Óriási. Ködlámpát is? Van. Hihetetlenül néz ki. Hogy mindent megkapsz piciben. Kurva vicces. És akkor... Na gyere! És akkor van egy modern változat, amit mi is most látunk először, mert nyilván egyébként Kejkárral mi már azért bőven találkoztunk, többek között a 2-vel azelőtti Days Rux-szal van tesztünk Ciprusról, de full elektromos változattal még mi sem találkoztunk, úgyhogy először azt kérem a Somától, hogy nyisd már ki a motorteret, tehát nézzünk már bele, hogy ez micsoda. Remélem ezúttal sikerül is. Mert hát túl sok mindent nem fogunk látni benne, de azért csak bele akarok nézni. Tessék, figyelj, figyelj! Ez az. Tadá! Ez az. Örülünk, Vincent? Örülünk. Mi van benne? Mi van benne? Semmi. Hát, kábel? Figyelj, egyébként egy feladós podgyász ide még befér előre, nem? Igen. A motor tetejére, ma annyira nincs benne hely. Óriási. Mit kell tudni róla fizikailag vagy technikailag? 20 kWh-órás akkumulátor van benne, ami hát kimondva se tűnik nagynak, de miután a fogyasztása alapvetően nem létező szám, ezért a VLTC szabályok szerint, ami a VLTP-nek a húga, csak itt Ázsiában, elvileg 180 kilométert is el tud menni, ezt azért kezeljük helyén, tehát legyen az inkább 100, de hány olyan elektromos autó van Európában, ami ezt a 100-at is csak nehezen, tehát hogy azért Dacia Spring, Golf E, ezek, amik bevallottan, azok 70 kilométert tudnak elmenni, már bocsánat. Igen. Szóval ahhoz képest egy igen komoly opció, és direkt úgy hozzák az elektromos változatot, mindjárt Somi bentről is megmutatja, hogy ez nagyon-nagyon fullos, pont azért, hogy legyen még, először kapcsolt fel ennek is a lámpáit, igen, mert itt világít a logó, és itt igen, nagyon itt van parasztvakítás azért alaposan. Minden elektromos Nissan modellnél egyébként ugyanez a külső, itt azért még komolyabb menetfények, még komolyabb LED lámpák, és hát világító logó, ami egyébként az Arián is így van, tehát az elektromos palettának a Nissannál ez a... Jaj, szól a zene! Üvölteti a zenét. Szóval az a lényeg, hogy olyan felszereltséggel próbálnak támadni, hogy a megrögzött japán vásárlóknak ez egy opció legyen, hogy ezt veszik meg, és nem a benzines modellt, bár egyébként, hogy régi kulcsnyitó van az oldalán, az azért viszonylag furcsa nekem. És itt van, hogy ő a Nissan Sakura, hátulról is ugye már egy ilyen nagyon letisztult, nagyon modern, végig ledes lámpát találunk, és hát rajta is van, hogy full elektromos. Egyébként ugye kamera, tolatóradar, ez is önmagától parkol, tehát minden is. És a csomagtere valahol a kettő között van, vagy mondjuk igazániból inkább azért a Ruxhoz hasonlít, de ne felejtsük kicsit ez a része talán mélyebb. Igen, de ne felejtsük el, hogy itt azért lennie kell benne egy akkumulátornak is, tehát itt azért vesztünk bőven helyeket. Igen, de a lábtér az legalább akkora itt hátul, mint a Ruxba. Igen. Illetve azért azt tegyük hozzá, ezt mindjárt mutatom neked, Viktor, hogy az anyaghasználat a beltérben az befosás. Tehát egyrészt a színezett üveg, az nagyon érződik amúgy bentről, hogy ilyen nagyon, nagyon extrém sárgás, és egy olyan ilyen kellemes közeg van, amikor így beülsz egy ilyen szövet fotelbe gyakorlatilag. Nagyon-nagyon komfortos érzés az egész. Itt egy kicsit mások a kezelőszervek, meg a klímapanel, meg ezek a dolgok. Meg már a kormány is modern. Meg a kormány is azért modern. Ez az elektromos változatoknak a két küllős kormánya. Itt már azért egy ilyen, hát itt... Ó, de beégtem, nem tudom, hogy működik. Ja, igen, itt már nyomogatni kell egy adott gombot. De amúgy nagyon, nagyon jó. Itt már... És nézd meg, hogy itt azért már nagy digitális kijelzőt kapsz magad elé. Igen, nincs analóg műszer. Itt jelez mindent. Hatótávot látunk, igazából standard információkat mutat nekünk. Nyilván sebességkorlátozás, az nagyon fontos. Nehogy túllépjük ezzel a félelmetes bestiával. És figyelj, 99%-ra van töltve, és még 160-at ír, tehát a, igen, 180, igen, a 180 az még akár lehet működőképes olyan körülmények között, ami a legjobb neki. Igen. Meg nyilván, ha nem akarsz gyorsan menni. Igen, de ez az anyaghasználat, ez nagyon tetszik. Ilyen kis igényes, nagyon, nagyon menő.
Azt mondjuk még el róla, hogy ő egy picivel azért drágább modell lenne, hiszen majdnem 2,4 millió yen lenne az ára, és itt a lennén van a hangsúly, mert ahogy már többször mondtuk, a japán kormány annyira próbálja pusolni az elektromos autózásra való átállást, hogy óriási kedvezmények vannak, így gyakorlatilag ez a modell, amiben ülsz, ez 1,7 millió yenért most megkapható, ami egy középárnak számít a benzines modelleknél, tehát hogy az továbbra is 4 millió forint alatt vagyunk. Igen, és azért ezt tegyük hozzá, hogy nagyjából úgy lehet számolni, hogy egy ilyen kocsinak az ára egy rendes méretű autónak így a 40%-a nagyjából így ez az ökölszabály, és az is fontos még, hogy vannak prefektúrák, ahol például a kejkárnál nem kell bizonyítanod, ha kejkocsit veszel, hogy van-e parkolóhelyed. Nyilván ez Tokióban, meg nagyvárosokban ez nem így van, tehát ott tök mindegy, mivel jársz, kell, hogy legyen parkolóhelyed. Viszont fontos adat, hogy Tokióban a parkolóhelyek közel 50%-át azt kejkocsik foglalják el, úgyhogy bejött ez a Azt mondd még el, hogy milyen kedvezmények, vagy miből vannak kedvezmények akkor, hogyha Japánban kejkocsit birtokolsz. Egyrészt kapsz egy menő sárga rendszámot, ami szerintem önmagában megéri, tehát ezt mindjárt megmutatjuk, és akkor ott kint elmondom a többi dolgot. Szóval kap az ember egy elképesztő menő sárga rendszámot, és ezzel együtt éves gépjármű adó kedvezményt, kötelező biztosítás kedvezményt, tehát hogy konkrét számokat is mondjak, most egy átlag hasonló kisméretű autóra 30 és 50 ezer yen között lehet az éves biztosítás. Egy kejkocsira 10 000 alatti yen összegből ezt meg lehet úszni. 20-30%-a körülbelül kedvezőbbek rá az útdíjak, tehát hogyha autópályán mész fel, akkor nem vonná annyit, mint egy rendes méretű autónál. Illetve a parkolóhely, a vizsgáztatás, és nagyjából tehát ennyi. minden olyan költség olcsóbb, ami a fenntartásához számít, ami itt ugye tudjuk, hogy Japánban az egyik legdrágább része ennek az autózásnak. Tehát minden srác, akinek akár komoly kocsiját is forgattuk, ők mind arra panaszkodnak, hogy drága. Nem is a megvétellel van itt a legnagyobb probléma, hanem a fenntartással. Igen. Viszont most, hogy bemutattuk őket, gyűjjünk itt össze, Viktor, gyere te is, és kőpapíroló következik, mert hogy aki nyer, az dönti el, hogy melyikkel megyünk el gurulgatni. De nem úgy volt, hogy válaszunk, Somája a Highway Star, enyém az LV, tiéd meg az. És akkor amelyik nyer, azzal mentek el. Jó. Mit szóltok? Igen? Nekem így is jó. Jó. Az jó, Soma, neked jó? Nekem jó, én abba beleszerettem. Mindenkettő Highway Star, de Igen. jó, akkor várjál, hogy így lássák a nézők. Várjál, hány kört játszunk? Hát ki kell esnie minden. Egy győztes maradhat. Akkor jó. Figyelj, kő, papír, olló. Jó, Jó, akkor szevasztok, Csumi, én már nem vagyok. Soma, gyere. Na, gyere. Kő, papír, olló. Ennyi, Highway Star, na, tudta, éreztem én. Olyan felszereltség egyébként. Ennyi. Így van. Na, Jó, bekamerázunk. Engem és ez már megvett, az igazság. az a baj, hogy ez engem is. 50 métert jöttem vele körülbelül, de kéne. Nagyon durva. Mindjárt felrakjuk a kamerákat, és akkor megindulunk egy kicsit a Highway Starral. És érted, Bordó a teteje? Persze. Ebbe És a posol. tükör is. Érted, hogy a tükör is? Mecsi. És mini alufelni. Tehát azért azt se felejtsük el, hogy tárcsafék, igen. Körülbelül 150 mm átmérő lehet. Hát meg kell fogni ezt a bődületes teljesítményt. De nagyon imádnivaló. Én most ülök benne először, nagyon-nagyon kényelmes. És az, hogy itt van ilyen jó magasságú könyöklő, Igen, amire mondjuk ez az enyém. Nem, te vezetsz, én meg vagyok itt az utas. Ez a méretű és formakialakítású napellenző, és tükör. hogy kamerás tükör. Kamerás mobil. Itt vannak gombok rajta. Igen, Brightness lehet állítani. Istenem, hát a pofám leszakad. nagyon durva. Meg még mit? Down, up. Hallod? Hát A kamera képet lehet- gombbal lehet állítani, hogy hova akarsz nézni. Jól ülsz, kényelmesen ülsz, Igen. hőfok jó? Igen, hajtasson, fiam. Jó van, akkor navigálj. uram. Kesztyűtartó és ilyen apró Sushi pénztartó. tartó. Ez Nokia doboz méretű. Nem gondolod? De. Igen. Figyelj, Jó van. elsőre nagyon tetszik a jármű. Kormányfűt, azt bekapcsolom. Na, hogy megfázzanak is kezem. Okay. Arigato gozaimasu. Jó, hát azért a három hengernek a hangja, az beszűrődik az utastérben, Igen. de De meleg a kormány, azt a mindenit. Hát süti a kezemet. kellett neked fölkapcsolni. Egyáltalán elsőre nem érzem azt, hogy egy nem normális autóban ülnénk, Egyáltalán nem. hanem a kényelme, a csönd, meg így ami körbevesz, az tökéletesen megfelel egy mai európai sztendernek, viszont az nagyon furcsa érzés, hogy olyan, mintha nem lenne körülöttem az autó, tehát mintha így picit kívülről tekintenék el az egészen, mert nagyon messze van a szélvédő, az nagyon
merőlegesen áll, és minden olyan nagyon messze van tőlem egy normál autóhoz képest. Igen. Meg egyébként nagyon jó a hangszigetelése. Tehát Igen. semmit nem hallunk az utcából, meg a Meglepő csönd van kis benne. gördülési zaja van, de ennyi. Milyen vezetni, mert egyébként azt azért mondjuk el, hogy S-hibrid oda, ide, mild hibrid, minden egyéb, nyilván a szabályozás miatt ez nem tud, és nem is lehet több, mint 64 lóerő. Igen, igen. Hát egyébként ezt így a normál közlekedésben ezt nem nagyon érzed. Olyan gázpedállálásra pont úgy gyorsul, mint mondjuk egy Yaris. Uh-huh. Tehát nem érzed azt, hogy tiporni kéne neki, hogy menjen. Valószínűleg csak autópályán lenne fájdalmas az, hogy 64 lóerő, és hogy ott nem tudnánk olyan tempókkal Jaj, de menni. cuki, hát van egy ilyen kis visszafordítónk. Szóval Valószínűleg igen. csak ott tűnne föl, de hogy a városi használatra ez tökéletesen alkalmas, és egyébként ne felejtsük el, hogy nem főleg a nagyvárosokban van ebből marhasok ott is, hanem legfőképpen ez vidéken jellemző ez a kategória, ahol aztán pláne ez a megfizethető méret. Igen. Tehát ahogy egy kicsit eltávolodunk Tokiótól, és nyilván erre még a héten is lesz majd lehetőségünk, de ugye volt már egy jó párszor, hogy azért egy ilyen 100-150 kilométerrel arrébb mentünk, ott gyakorlatilag vidéken már mindenki kejkárral jár. Tehát, hogy ez a 40%-os eladási arány, amit említettem kint Igen, is, azért az durva. az durva, de hogy az azért mutatja, hogy itt nagyon sokan élnek, itt nagyon sok autó van, és annak a 40%-a ilyen Kejkocsi. nagyon durva. Igen. Mert hogy annyira drága birtokolni, tényleg. Tehát ezt nem tudjuk elképzelni. Így, ha mozogsz benne, egyébként nagyon puhának tűnik a Igen. futómű, de menet közben nem. Igen, igen. Amikor így mozogsz az autóba, akkor úgy érzed, hogy nem sok súlya, meg nem sok ellenereje van. Tehát, hogy úgy így kijön az, hogy valószínűleg egy ilyen papírnehezékbe ülünk. Meg egyébként az építés módja miatt, azzal, hogy ilyen magas, azért csodálkoznék, hogy itt ugye a sziget kialakítás miatt marha sokszor van nagyon nagy szél, meg tájfun. Igen. Hogy ezt azért menet közben mennyire fújhatja meg a szél. Hát, csak nem borul el. Hülyén néznek, így mész az autópályán is. Hát, de vezetésileg meg biztos okozhat gondot az, hogy meglögdös, nem? Hát lehet. Lehet. Nagyon durva. Mindjárt megkérünk valakit, hogy fújjon rá oldalra az És autóra. figyelj, hogy itt bőr van a műszerfalon, érted? Igen. Oldalt az műanyag, meg a kedvenc zongoralakunk, de hogy itt a műszerfal elején, ami egyébként olyan messze van tőlem, hogy alig lehet elérni, tehát hogy ez... Igen, de itt is annyi lábterem van, tehát nem érzem azt, hogy be vagyok zsúfolva valahova, egyáltalán pedig tényleg nem vagyok egy 160 centis csávó. Itt van egy ilyen kiúszható tálca, rá van, hogy max. 3 kg, ezen állítólag snapszerezni lehet, tehát ez arra van. Mert Mert, ezt hogy, én is hallottam. mert hogy ilyen tök lapos, de semmi másra nem alkalmas, csak arra, hogy itt blattoljunk. Igen. Ó, ha duplán húzom ki, akkor van hozzá egy pohártartó. Vagy kártyapakli tartó. Igen, vagy bele tudom állítani a kártyapaklit. Egyébként tele van ötletes tárolórekeszekkel az egész kocsi. Nyilván tudja a Bluetooth audiót, tudja a HDMI-t, természetesen tudja az összes smartphone kapcsolatot, tehát CarPlay, Android autó. mindezt Igen. kábel nélkül. Igen. Tehát Amit azért tegyünk hozzá, hogy pont ezt a akartam, német autók a mai napig nem tudják. a igen, meg ne CarPlay-t. legyünk ilyen nagyon gyorsan túl rajta, hogy az nem kell hozzá kábel, mert hogy azért az egy elég extra dolog. Így van. Főleg. Az Android autónál már ugye ez régebb óta szabvány, azt sok német prémium is tudja, de a CarPlay-t 2023-as Merci se tudja kábel Igen. nélkül. Igen. Kicsit még vesézzük azt, hogy vajon mennyire megérős ez tényleg. Tehát azt már látjuk, hogy ez egy itteni család számára pláne, de én megkockáztatom, hogy egy európai család számára is Tökéletesen. vállalható opció lenne. Igen. Teljesen. Ez nyugodtan elterjedhetne nálunk is. Őszintén Igen. szóval. Igen. Na most, hogyha azt mondjuk, hogy ez a felszereltség, oké, ez majdnem 2 millió yen, de már 1 millió 6 ér is lehet kapni, hogy azért 4 millió forint alatt bele tudsz egy ilyenbe ülni, azért az önmagában nagyon jó Igen. hír. És egy új autót kapsz, tudsz vele közlekedni, rengeteg extrával, tehát Igen. nem az van, hogy kifizetsz úgymond egy valakpénzt, mert nyilván 4 millió forint ez nem kevés, és azt érzed, hogy itt át lettél vágva, mert nem kaptál semmit a pénzedért. Itt mindent megkapsz, mint egy komoly autóba, csak minibe. Egyébként nem volt sok elvárásom, hiszen kívülről ránéz az ember ezekre az autókra, akkor azt látja, egyetlen egy dolgot tud elmondani, hogy jaj, de cuki. Viszont ez nem csak egy cuki autó, hanem ez egy komoly autó. És hogy elkezd fújni benne a turbó? Jaj, de aranyos! Azért komolyat lépna. Tehát Mind a 64 lóerővel. Figyelj, arrébb áll. igen. Ahhoz, amit, tehát, jó, hogy előzésben nem állsz neki, de Igen. gyorsan oda tudsz érni a következő piros lámpához. Ezek voltunk mára, de tartsatok majd velünk természetesen a jövő héten is, akkor is lesz majd műsor, addig is kövessetek bennünket Insta, Facebook, YouTube, TikTok, és kövessétek Somit is természetesen Instán, nagyon jó kis reelseket csinál folyamatosan, itt is balra fogunk menni testvérem,
és jövő héten találkozunk, addig is csumi mindenkinek innen a Kejkár világ fedélzetéről. Üdv, sziasztok! Viszontlátásra! Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től.